Sziasztok gyerekek, én Sky vagyok, és most, amit látjátok, agariózni fogunk. Hát én most megpróbálok, mert ebben a játékban én nagyon szar vagyok. Megpróbálunk azért valamilyen 20-as rangot elérni, illetve nem rang, hanem leaderboardot. Na nézzük. Igen, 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 oké. Okay. Amúgy azt hiszem lesz valamiből végigjátszás, legalábbis úgy terve... Ne, bakker! Most rápróbálok koncentrálni, illetve lesz valamiből majd végigjátszás, csak még nem tudom, hogy mi legyen az. Szia! Most még... Oh shit! Biztos, hogy direkt csinálta. Jó van, ezért kapni fog. Megkeresem, és megöllek. Az szép mondat volt. Úgy van, azt is, mindent kiszedünk onnan. Jó, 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 jó. De nehogy már itt otthon érezd magadat. Na vagy te itt, csak itt egy agarió pötty amúgy. Úgy van, egyed. Igen, igen. És... Jó, megettük. Rajok vagyunk. Az elég nagy, megpróbálok itt valamit összeszedni. És ez a... Bocsánat, hogy szipogok, csak hát nagyon meg vagyok mostanában fázva, azt aranyén bér. Na. Megnézem, hogy hanyadik... 36. Na, ez nem is olyan rossz. Ha ezt mondjuk meg tudnám menni, akkor... Talán... Még el is érnénk azt a 20-valahányas. És 17-es. Na, jobb lett, mint amennyire vártam. Pedig én aztán szar vagyok ebből a játékba. Mi kéne, hogy ott megegyenek, hogy meglássanak, hogy én mekkora vagyok. Jaj, nem elő vagy, nagy vagy, aztán megesznek, mert nem tudom. Úgy van, azt a méhecskét züm hoztál nekem, ham. Megeszlek, te Irak. Vagy nem tudom, milyen szíriai betűk ezek. Na jó, én innen megyek. Na azért 17. helyzet az azért nem olyan rossz. Mi Pro harmadik helyzet, hát még Jölgyének nevezte el magát. Már megint itt vagy? Nagyon pofátlan, csak benne akar lenni. Na a gyerekek, 16-ak vagyunk. Azért az nem rossz szerintem. Azt hitted, mi meg tudsz enni, mi? Te hülye te. Várjál, ugye ezeket felszólom, azt visszamegyek oda. Lehet, hogy ki tudok cseszni a gyerekkel. Hogyha... Ó, milyen jó. 14, jaj! Ott van egyetek, hogy nőjön a... tudjátok micsodátok. Na azért na, nincs is benne a kis ember. Ó, nem baj, kajuljál csak, egyél, igyál, szaporodjál. Meg vagy utcunaki cicu. Úgy van, megészéd, káposztát, megészéd. Ó, ez az, hatodikok vagyunk, gyerekek. Hatodikok vagy, hetedikek, oh shit. Ki előzött meg? Ki volt az? 8. Erre jobb amúgy. Pedig már nem is vagyok olyan kicsi. Kéne találni valami jó nagyot. Ott az, tökéletes. Akarsz barátkozni? Mi? Mi? Ne szokjál.
Az nagy, az nagy. Megetted már őket, mi? Engem nagyon akarsz. Na, pontosan megpróbálsz engem megközelíteni, mi? Te csipszar. Hát edd már meg! Edd még! Te aranyimbír! Nem sokára. És megint nyolcadik, pedig pár másodperccel ezelőtt meg hetedik. Te kell lesz nekem. Ja, te mégse. Gyere, gyere, gyere. Új. Ó, nagyon jó. Tökély. Ne. De miért bújik minden... Mi az már? Golyó oda. Miért bújik minden golyó oda? Azt mondd meg nekem. Nem kell oda bebújni. Mert hogyha bebújsz, akkor talán tudsz izélni. Ott izélsz kempen, hülye gyerek, úgy vagy valamelyik bejön, ezt meg ezt, mi? Ja, ráhavasztok. És kicseszek veletek. Vagy ti velem. Nem áll, hogy 9. vagyok. Oh shit. 817 ponttal 9. vagyok, hát azért. Hát ez milyen? Hát jó, egy kicsit. Egyéb még. Úgy van, edd meg. Gyerünk, hajrá. Ez az. Gyorsan, gyorsan. És 10. Tuti, ez az első. Ennyi lett volna ez az agadi. Szerintem elértük azt, amit akartunk, ha már egyel a ranglétra felett voltunk. De sziasztok, én Sky voltam.